Hát békessége háznak, jó napot kívánok! Én most itt a Tamás barátom követeként állok, ki nagyon izgul, nem hallani szavát. Nékem kell megkeresni választott menyasszonyát. Kedves örömapa, most te hozzád szólok, tisztemből adódik, hisz én vagyok ma itt a szónok. Engedtessék meg, hogy beljebb fáradjunk, s vőlegény urunknak ékes, szép menyasszonyt hozzunk. De még mielőtt ezt megtennénk, bemutatkoznék mindenkinek, akik még nem ismernének. Kötél Kovács József vagyok, Kazán Kovács nőgyógyász, műszerész, zenész, vőfély, és emellett a Magyar Állami Galambtenyésztők Szövetségének vagyok az elnöke. Na most volna itt nekem egy gyönyörű pávafarkú kakasom. Mink meg úgy hallottuk, hogy magiknak van egy gyönyörű, szép, magyar, fehér bögyösük. Hát igen, tisztelt násznép, amit én most elmondanék, az nem mese, nem költemény, így szólt hozzám a minap ez a derék legény. Hogy van neki egy igen nagyon nagy gondja, de ez a gond nem csak a szívét, hanem a gatyáját is nyomja. De nem kellene ám ezen ennyire nevetni, mert ma este még a ceruzáját is ki kell majd hegyezni. Mi ehhez a ceruzához keresünk egy hegyezőt, és ha megtaláltuk, menten megtartjuk a mennyegzőt. Bemehetek, megkereshetem azt a turbékoló galambot. Köszönjük szépen, Tamás marad. Karolás. Találtam is egy-egy gyönyörű szépet, esküszöm, a festő nem festhette ilyen gyönyörű képet. Csak egy a baja, nincs meg minden foga. Túl sokat mossatta, az lehetett a baja. Hát kedves főlegény uram, ő hozzá udvaroltál, ahogy elnézlek, olyan bomba képet vágtál. Talán ilyen gyönyörű szépre még te sem számítottál. Át is adom neked, kívánok a nász éjszakára gyönyörű perceket. Nem? Nem. Pedig hát acélkék szemébe ott ragyog a tűz. Arról meg én kezeskedem, hogy ő még mindig szűz. Legalábbis tőlem. Kell vagy nem kell? Nem. Hát azért egy készfogást megérdemel a ifjú aranyjelölt. Akkor bemegyek, aztán még egyszer próbálkozom. Ez van. Nász éjszakára még beajánlhatom magamat. Hát íme koronája a tisztes háznak, hogy karomon tartom, szemeim kápráznak. Az ő ékessége, az ő szépsége, szíve választottjának gyönyörűsége. Libb benne a fátyol gyönyörű homlokán, ha nem a Lacin maradt volna. Ekkor szép a lány, ekkor szép csak igazán. Hát kedves vőlegény barátom, figyelj rám egy percre, míg válaszolsz nekem egy egyszerű kérdésre. Ő az a lány, akinek udvaroltál, és akinek örök hűséget ígértél. Igen. Ha tehát a dolog tényleg így vagyon, átadom a leányt, kit itt tartok karomon, átadom barátom azon kívánsággal, éljetek a sírig örök boldogságban. Köszönjük szépen. Egy tapsot kérnem szépen. Jó, ez még nem a nász éjszakáló. Nem ér rám bőgni. Na. Hát akkor... Most csendesüljön a kedv, mert a mi menyasszonyunk búcsúzkodni kezd. Eddig sem volt tréfa, de most jön ám a java. Vőfély teendőimnek a borsa meg a sava. Mert mindegyik vőfély nehéz hivatása, a szép menyasszonynak elbúcsúztatása. Gyere ide, Judit, gyere ide, kérlek. Súgd meg, hogy mit mondjak, én meg majd beszélek. Mert bármerre nézünk, bármerre tekintünk, van-e a szülői névnél nékünk drágább kincsünk? A szülői névnél nincs drágább és becsesebb, ha tőlük búcsúzni kell, hát ettől sajogasebb. E meghitt órán kire is gondolok, drága jó édesanyám, te tőled búcsúzok. Kertész a világot neveli, ápolja, mikor az megnő, más meg leszakítja. Gyerekkorom óta, mint palántát óvtál, s mint virágszálat, rám költöttél hosszú-hosszú éjszakákat, de szerelmes szívem most párja után vágyik. Így a te rózsafád is megszeretté válik. Köszönöm néked az otthon melegét, a sok dorgálást, féltést, a sok-sok nevetést,
Isten áldása kísérje lépteret, adjon még néked sok boldog éveket, érettem mindent megtettél, mit lehet. Drága jó édesanyám, a jó Isten legyen veled. Puszi. Drága jó édesapám, most te hozzád fordulok, jöjj közelébb, halld meg, amit mondok. Meg kell, hogy köszönjem eddigi jóságodat, szerető atyai gondoskodásodat. Gyermeki szívembe bevésem nevedet, amíg élek, soha el nem feledlek. Kérlek, te se felejts el, szeress úgy, mint eddig, göröngyös utamat igazgasd, mint mindig, s ameddig én e világon élek, gyermeki szeretetem öleljen át téged. És Tomi, hogyha a testvért odaengednéd ugye a sorba, megköszönjük. Kedves jó testvérem, téged is az Isten áldjon, és amennyi fűszál van a Rétnek mezejében, és amennyi cseppvíz van a Balaton medrében, annyi áldás szálljon rád életedben. Tanúi leszünk mi a két szerelmesnek, amikor boldogan egymáséi lesznek. Induljunk át bátran, az Isten segítsen, éltetekre áldást és boldogságot hintsen. Most adhatsz még egy csókot. És egy tapsot kérünk az ifjú párnak. Lakod a hanom én szánkon, félzött a falu legszebb lánya. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék el, ha százszor üzenlék is. Hivatalos vagyok oda én is, nem mennék el, ha százszor üzenlék is.